Na, akkor trollkodjunk egyet korán reggel. Ez itt egy Dongfeng DF6, de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy nézzétek meg, az első lámpája, az világít. Már talán oldalról is látszik, hogy a hátsó lámpája nem világít, hiszen ezzel, amit most van, ugye, hogy most föl van kapcsolva az autón a lámpa, illetve hát pont nincs fölkapcsolva, ez ugye az alap nappali menetfény. Elől, mutatom még egyszer, elől igazából csak a LED világít, innen oldalról lehet látni. Na most akkor jön a következő lépésünk, nyilván kinyitjuk az ajtót, kapcsolunk rajta, ezzel szerintem már látszik majd, hogy világít a lámpa. Ugye a nappali ledes menetfény azt ebben az esetben eloltotta, illetve hát lekapcsolta, de ez ugye autótól függ, van amelyiken úgy marad, van amelyiken nem. Viszont a fontosabb az az, hogy hátsó lámpánk az már is elkezdett világítani, mind a kettő hátsó lámpa. Hurrá! És akkor figyeljetek, most mutatom, tehát hogy nagyon egyszerű, ezt így észre fogod venni, amikor benne ülsz az autóba, és ezt azért kell megmutatnom, mert tényleg borzasztó, amit műveltek az utakon, tehát hogyha lekapcsolod, le van kapcsolva, ott az a kis zöld az eltűnt, figyelj, fölkapcsolod, és majd nézd meg ott a műszerfalon, hopp, ott megjelent egy kis zöld valami. Most jön a következő. Kapcsolsz rajta egy ködlámpát. Elől világít. Na most figyeljetek, elvilágít, köd van, de nem, szóval akkora nincs, hogy kelljen a ködlámpa, hátsó ködlámpa még nem világít. Oké, hátsó ködlámpánk még nem világít. Viszont a műszerfalon megjelent egy ikon ott, hogy ugye a ködlámpád az föl lett kapcsolva. Ott jelent meg az ikon. Most kapcsolsz rajta még egyet, és nézzétek meg, ez. Ott van egy sárga, ott, bizony ott, kapcsolgatom neked fölle, tehát ott van egy sárga, és akkor most mutatom, ez pedig nem más, mint a hátsó ködlámpa, ami bizony, amikor jön mögötted valaki, ez zavaró lehet. És a hátsó ködlámpának igazából az a lényege, hogy ha messziről jön valaki, akkor észrevegyen. De ha már ott van mögötted, akkor nyugodtan kapcsolod le, mert neki szerencsétlenül kifolyatja a szemét, és ez igazából rohadt nagy bunkóság, rohadt nagy taplóság, amikor ezt te úgy hagyod. Szóval így röviden a mai világítás technológiáról arról ennyit itt a Trollverdán, és akkor légy szíves, húrogjatok, szóljatok hozzá, ugassatok meg ilyesmi, mert úgyis csak ennyit tudtok. Na, szevasztok!